Sziasztok, sok szeretettel köszöntelek titeket. Szeretettel köszöntöm Nestler Angelát, akit megkértem, hogy jöjjön el Csíkszeredába alapozó tanfolyamot tartani. Nagyon szívesen elvállalta, és az lenne a kérdésem, hogy mondd el nekem, vagy a hallgatóknak, akik megnézik ezt a videót, hogy miért érdemes egy alapozót elvégezni, mi változtathat meg az életükbe az embereknek, és azoknak is, aki már volt alapozón, nekem már több van, nem is tudom, hogy hány pontosan, de hogy mindenik alapozó után azt érzem, hogy újra születek, és mindig ad valamit, amiről azt mondom, hogy wow, na ez kellett nekem. Igen, mindenkit sok szeretettel köszöntök. Igen, nincsen két egyforma alapozó. Nincsen olyan alapozó, amire ugyanazt a sémát rá lehetne kötni, és van persze természetesen egy könyv, ami szerint haladunk, de hogy azt tudni kell, hogy az Access Consciousness rendszerében az alapozó tényleg, ahogyan a neve is mondja, alapokat kezd el rendezni. Rengeteg olyan rétegünk van, és rengeteg olyan működésünk, amiket szeretnénk néha megszabadulni, de legalábbis megváltoztatni. És ugye az Access Consciousness azt mondja, hogy te úgy vagy jó, ahogy vagy, de szeretnél könnyedebben, örömtelibben, és akár sikeresebben élni. És ez az a mondat, ami engem 11 évvel ezelőtt megragadott, mert hogy nagyon sok mindennel foglalkoztam már, és talán az Access-ben érzem azt, hogy nagyon gyorsan és nagyon dinamikusan lehet megváltoztatni a nézőpontjainkat, a hitrendszerünket, vagy leegyszerűsítve azt is mondhatnánk, hogy az élethez való viszonyunkat. És annak idején, amikor én 11 évvel ezelőtt a legelső alapozót elvégeztem, ez egy nagyon érdekes élethelyzet volt, mert hogy rengeteg tervünk volt, és akkor annak idején nem igazán álltunk úgy anyagilag, hogy meg tudjuk teremteni azokat a vágyakat, és azokat a vágyainkat, álmainkat, amiket így a férjemmel és a családunkkal együtt elterveztünk. És a legelső alapozón szinte mindent megváltoztattam, mert hogy ott akkor kezdtünk el építkezni, akkor kezdtünk belenézni abba, hogy milyen az, hogy igazán hiába 30x évesen, de felelősséget, vagy 40, vagy igen, ilyen 30 volt, felelősséget vállalni azért, hogy én most tényleg beleálljak abba az erőbe, aki valójában vagyok. És amikor az alapozóra jönnek különböző helyről és különböző személyek, akkor talán egy a közös bennük, hogy mindenki érzi azt, hogy van valami különleges. Van valami különleges, valahogyan máshogy működik, máshogy gondolkodik, és hogy van mindenkiben egy olyan képesség, hogy én képes vagyok valami nagyszerűbbet létrehozni. De ugye mik azok, amik megakadályoznak minket ebben a nagyszerűségben, és ebben pontosan az akadályozza minket, amit köré építünk, azok a hitrendszerek, azok a kondicionáltságot, amiket a szüleinktől, amit láttunk a világban, hogy hogyan működik egy üzlet, hogyan működik egy párkapcsolat, hogyan működik a testünkkel való kapcsolódás. És ugye ezt mind magunkévá tesszük, és elkezdjük természetesen működtetni. És a tudatosság ugye mindent magába foglal, és rengeteg, amikor tudatosan rámerek nézni arra, hogy én most ebben a pillanatban hogyan reagálok, ebben a pillanatban hogyan kezdek el mást választani. Ugye nagyon sokszor elhangzik az Access-ben a választás, de hogyha nincs mögötte cselekedet, és talán ez adja az újabb és újabb ismétlőknek, akik visszajárnak az alapozóra, hogy szeretnék még jobban motiváltabbnak érezni magukat, és akik érzékelik azt, hogy ott van egy erőforrás, hogy meg tudják azt bármilyen apró örömöket, sikereket is meg tudnak élni, utána elkezdenek még nagyobbra vágyni, és ez a fajta motiváltság és cselekedet, hogy én belemerek állni, merem csinálni, megmerem kérdezni, érzed azt, hogy hol van az a határ, amit ha én most átlépek, kilépek a komfortzónámból,
akkor sokkal nagyszerűbb élethelyzeteket lehet létrehozni. És egy nagyon fontos, hogy soha nem a hibákat keressük. Soha nem azt keressük, hogy mit hibáztam a múltban, hanem úgy próbálunk mindig ránézni, hogy mi az, amit ott választottam. És ez egy nagyon nagy teret tud adni. Hogyha nem egy hibáztató rendszerben működünk, hanem nem kell beletörődni, hogy én akkor nem úgy éltem, hanem ránézni arra, hogy választhattam volna valamit akkor, valami mást, akár párkapcsolatilag, akár a munkahelyen, de mi van akkor, hogyha ott ránézünk arra, hogy mi az, ami miatt ezt választotta az illető. És amikor rájön a saját tudása által, feljönnek ugye azok az információk, a kérdések által, amiket facilitátorként felteszünk, hogy mi az, ami miatt ő akkor így működött, akkor nagyon-nagyon-nagyon sokszor észrevehető, hogy ez az önbántalmazás, az a fajta, én béna vagyok, én ezt nem tudom megcsinálni, nem tudom, mert anyukám is ezt mondta, apukám is ezt mondta, mennyi ilyen mondat van a fejünkben, ami szerint igazodunk, és működünk, ezek elkezdenek leomlani. És feljön a saját igazsága, hogy ő fiatal korában igenis érezte az erőt magában, hogy mondjuk vállalkozó legyen. És ezeket a kibontásokat, ezeket, ahogyan mondhatnánk, hogy aha érzéseket, hogy ráébred mindenki, hogy mi azok a működések, amiket ő eddig működtetett, és rájön arra, hogy mi az, ami miatt nem működött a párkapcsolat, a munkahelyi problémák, az anyagi helyzet problémái, és ahogyan felhozzuk ezt a tudatosságba, tehát felhozzuk egy olyan szintre, hiszen tudjuk, hogyha egészében nézzük a működésünket, akkor tudatos, tudatalat és testi szinten működünk, és ugye a tudatalatti, ami tele van félelmekkel, érzelmekkel, és azért 90%-ban a személyiségünknél ezt kiteszi, most már inkább őstudatnak és nevezik, és ott van a 10%, amivel szeretnénk mindig a magunk módján úgy működni, úgy dolgozni, úgy építeni az életünket, és ott állunk sokszor, hogy de mi az akadály? És amikor feljönnek a tudatalattiból ezek az információk, hogy az akadály az, hogy valamikor történt velem valami, ahol megijedtem, ahol visszahúzódtam, ahol nem merem önmagamat képviselni. És ugye tudjuk, hogy amikor ez felismerésé válik az a történet, és nem újból át kell érni érzelmileg, hogy a traumákat és a kríziseket, hanem ránézni egy kicsit, így hátralépni a szemlélődő énünkkel, és ránézni, hogy akkor ez ezért történt, ezért választottam ezt, és én ott nem hibáztam, hanem ott abban a pillanatban ezt tudtam létrehozni, az mindig egy nagyon nagy felüdülés, és nagyon nagy szabadságot ad a következő a következő lépésekben, és mindig, amikor valaki stressz állapotában van, akkor ugye ez jár egy fizikai tompultsággal, jár egy érzelmi tompultsággal, tehát hányszor érzékeli valaki azt, hogy érzéketlen. Én ilyenkor azt szoktam mondani, hogy érzéketlen vagy hibernáltad az érzéseidet azért, mert már annyira védekezel a világ ellen, és amikor ugye valaki védekezik, akkor elkülönülést hoz létre. És az Access Consciousness és az alapozók valójában visszahelyeznek téged abba a középpontoságba, amikor tudod, hogy ki vagy, tudod, hogy mit szeretnél, de nem csak gondolatokban, hanem elkezdesz cselekedni, elkezdesz ránézni, elkezded működtetni, és milyen érdekes, hogy a választás, amit mindig keresünk, az ugye cselekvés alapú választások is jönnek, hogy felmersz hívni valakit. Elkezdesz akár beszélni arról, hogy mire vágysz, mik az álmaid, és ez így elkezd működni, és elkezd összhangba jönni. Nekem van egy olyan nézőpontom, hogy minden egyes alapozó nem csak új alapokat hoz létre az életemben, és én is rengetegszer voltam, mint te, Edith, hanem mindig kinyit egy újabb jövő felé egy kaput, egy ajtót, és mindig olyan gyermeki kíváncsisággal, mint hogyha most legelőször lennék egy alapozón, és ezt szoktam mondani, akik ismételnek, vagy újból jönnek, hogy egy kicsit álljanak meg, és most mi lenne, ha megkérnék saját magukat, hogy úgy üljenek ott, mintha most hallanának legelőször mindent, és hogy megkérjük a testüket, hogy ezzel a gyermeki kíváncsisággal, hogy mit tudok én most létrehozni, mennyi változást tudok létrehozni,
ezzel kezdjünk el dolgozni, és nagyon-nagyon sok mélyen elzárt információ, történet kezd ilyenkor kibontakozni, és nem azért, hogy újból átéljük, hiszen az Access nem erről szól, hanem hogy mindig ránézünk arra, hogy igaz-e még nekem, hogy ami múltban történt, ugyanúgy befolyásolja a jövőmet? Igaz-e az még nekem, hogy a múlt történeteihez nekem igazodnom kell, mert akkor leszek hiteles a családomnak? Tehát hányszor túl szeretnék már teremteni az emberek önmagukat, a családjukat, de akkor elkülönülést kell létrehoznom, hogy megvalósítsam az álmaimat? És nem erről szól hanem ha önmagadat választod, az nem hoz létre elkülönülést a világban, hanem létrehozza azt a fajta öntudatosságot, és akár kapcsolódásokat, újabb barátokat, tehát, hogy nem összeszűkül a világ, hanem pontosan kinyílik. És ugye októberben fogok majd menni Csíkszeredára, mikor és? Október 8-ától 11-ig. Igen, igen. Amielőtt elkezdtünk beszélgetni, volt egy kérdésed, ami az egyik 21 napos reggelen megragadott téged. Ez volt, azt hiszem, hogy melyik volt ez a kérdésed? Hát nekem rengeteg kérdés lenne, amiről szeretném, hogy beszélnél, de majd az alapozón. Első körben azt szeretném, hogyha elmondanád, hogy úgy körülbelül, aki még nem volt alapozón, mi Mhm, az, amilyen témákra ránézünk, mhm. és amiről most szeretném, ha egy picit kibontanád, az a Pico univerzumokat. Uh-huh. Igen, amikor ránézünk, ugye három életterület van egyébként, ami az egész életet körbefoglalja, és azoknak különböző ágazatai. Ugye az első a kapcsolatok, ami a szüleinkkel való kapcsolódás, és akár a párkapcsolat, a gyermekeinkkel való kapcsolódás. A másik életterület, az pedig a munka, a karrier, és a bőség, és a jólét teremtésének a kapcsolódása. A harmadik pedig a testünkkel való kapcsolódás, az egészség. És úgy van felépítve ez a 3,5 nap, hogy nem csak a látható, hanem a láthatatlan világgal is dolgozunk, és dolgozunk ezeknek az életterületeknek az fiókjaival, hiszen nem mindegy, hogy hogyan kapcsolódunk a párkapcsolatban, nem mindegy, hogy hogyan hozzuk létre a munkánkat. Ugye, amikor ott van amikor beszélgetek kliensekkel, és feljön, hogy nekik nincsenek életcéljaik, akkor azt szoktak kérdezni, hogy nincsenek életcéljaid, vagy még nem tudod szavakba foglalni. És hányszor van ott, hogy szeretne valaki nagyszerű vállalkozást, nagyszerű pénzügyeket létrehozni, megvalósítani saját magát, és ebben a 3,5 napban ránézünk minden olyan rendszerre, alapokra, amit kiskorától kezdve eldöntött, akár mondhatjuk, hogy mimikrizett, tehát leutánzott a környezetéből, hiszen tudjuk, hogy egy idő után a saját személyiségünknek az építése az nagyon is attól függ, sőt, hogy mit látunk, mit érzékelünk, mit tapasztalunk a családunkban és a tágabb környezetünkben, hogyan, milyen a tanítatásunk, és hogy milyen történetek körbeölelnek minket, hiszen amikor valakinek azt mondom most, azt mondanám, hogy hol élted meg életed első bizonytalanságát. Hol élted meg, hogy ahol legelőször azt mondták, hogy te nem jól működsz, nem jól teszed a dolgodat, akkor mindig elkezdenek az információk kijönni. És ezekkel a kérdésekkel fogjuk körbeölelni az összes életterületet, amit azt gondolom, hogy ha azt nézzük, hogy életünk végéig van a fejlődés, a saját fejlődésünk, tehát az egy spirális, nem lehet elégszer elvégezni egy alapozót, tehát én kötelezővé tennem mindenkinek az életében legalább egyszer. És nem azért, hogy ismételjen, mert hogy az ismétléssel persze fognak biztos, hogy olyan információk elhangzani, amiket már hallott, de az elmélyítés a lényeg. Nagyon sokszor nem hallják meg a jelenlévők, és nem azért, mert nem tudják meghallani, hanem azért, mert mondjuk van egy érzelmi stressz azon az ügyön, és még nem szeretne. Van egy védelem, tehát van úgy nevezzük, hogy én védelme. És az én védelme az, amikor különböző helyzetekben bekapcsol, ezt úgy élhetjük meg, mintha lekapcsolódnánk egy beszélgetésben, lekapcsolódnánk egy információnál, de valójában ez az én védelme, ha érzelmileg érintett témát hall valaki, akkor egy kicsit visszahúzza magát. Pontosan azért, mert hogy
mit fogok én most hallani, mit fogok én most kibontani. És minden egyes alapozó a bátorságról szól, arról, hogy bátran belenézek a saját kis könyvtáramba, és végig merek előre is lapozni a jövő felé, ami tudjuk, hogy ismeretlen, és hogy mégis, tehát hogy vannak vágyak, amikkel tudunk teremteni, és ott van, hogy de mégis a behatárolt jövő azért azt nem tudjuk, hogy ez is így és így kell történnie, de amikor visszafelé is lapozunk, akkor mindig, amikor ezben a saját életed könyvében a saját általad megírt történeteket felmered térképezni, akkor mindig kinyitod a jövő ajtajait és a jövő kapujait, hogy már ott, abban a pillanatban, egy reakcióban, egy reagálásban te máshogy fogsz működni. Szóval ez egy nagyon-nagyon-nagyon mély önismeret. Egy olyan önismeret az alapozó, ami ötvöz rengeteg technikát, de legfőképpen egy olyan önismereti technikát ötvöz, amivel, minthogyha egy nagyítón keresztül láthatnád. És még egyszer elmondom, nem a hibáidat, hanem azokat a gondolat, működés, érzelmi foszlányokat, amiket amikor így szabadjára engeded, akkor mögött ott mindig életöröm van. És ez a fontos, hogy rámerek nézni a működésemre, megmerem változtatni. Mi lesz utána? Ott a stressz elkezd egy-egy ügyön feloldódni. A stressz mögött mindig életöröm van, mindig cselekvés van, mindig továbblépések vannak. Úgyhogy rengeteg életterületet fogunk érinteni, de egy biztos garantált, hogy a 3,5 nap után nekem még nem volt olyan alapozó, ahol ne azt érezték volna a jelenlévők, hogy mindenre képesek. És azt gondolom, hogy ez a lényeg, hogy bármit létrehozhatok, mindenre képes vagyok, és hogy még ha akadályok is lesznek az életemben, kaptam olyan eszközöket, szóbeli eszközöket, amivel eszembe fog jutni, hogy most nem így reagálom le. És ez az életnek az eszenciája, hogy a reakciók, amik automatizmusba helyeznek minket, ezeket képesek vagyunk megváltoztatni. És ha ez gyakorlás, de amikor ha valaki többszörre jön az alapozóra, mit kap? Azt, hogy ez a gyakorlás ott megtörténik, és egyszer csak beaktiválódnak ezek az eszközök, és máshogy fog beszélni, máshogy fog kommunikálni, máshogy fog reagálni, és ez az, amikor az önismeretben azt mondjuk, hogy yes, itt vagyok, és már máshogy működöm. Ugye volt még itt az egyik 21. napon feljött a Pico univerzum, amiről beszélgettünk, és hogyha még van egy pár percünk, akkor ezt is így beleszűném, hiszen ez volt a kérdésed, Edith, illetve ugye ott is bontottunk ki különböző területeket, és nagyon jó kérdéseid voltak. A Pico univerzumról legelőször, én olyan 2018-17-ben Bécsben volt egy access ausztrál házas pár, Csutisa és Stephen Bowen, akik azzal foglalkoztak, hogy válságmenedzselést különböző cégeknél beültek a különböző meetingekre, és figyelték az alkalmazottaknak a reakcióit, figyelték az alkalmazottaknak, hogy hogyan működnek egy cégen belül. És ott fogalmazódott meg, ahogyan elkezdtek beszélgetni, akár a tulajdonosokkal, hogy mekkora víziójuk van, ami fantasztikus, hogy mit érzékelik a vízió által, az álomvilág lett aztán belőle, tehát hogy van egy vízió, amit létre szeretnének hozni. És nagyon sok főnökkel, tulajdonossal, üzletemberrel beszélgettek arról, hogy vajon mi lehet az oka, hogy nem valósulnak meg ezek a víziók. Hogy ott vannak, de hogy maga a tulajdonosok, és akikkel beszélgettek, ők azt érzik, hogy ők táplálják ezeket a víziókat, de a fizikai életükben nem aktualizálódik. És emlékszem, hogy akkor volt ezen a tanfolyamon, ott mesélték ezt nekünk, hogy akkor észrevették, hogy rengeteg embernek Pico univerzumai vannak, amiket úgy képzeljetek el, mint hogy a fejetek felett lennének apró pici univerzumok, amiket te táplálsz.
És éppen ott volt egy hölgy, aki felállt, és elmondta, hogy ő tudja, hogy neki egy katamaránya lesz a horvát tengerparton, és hogy ő egy nagyon gazdag már belül, és hogy nem érti, hogy miért nem jelenik meg a fizikai világban ez neki, pedig ő annyit dolgozik, és hogy őt legbelül érzi, hogy fantasztikus üzleteket tud létrehozni, mindenbe belekezd, fantasztikus párkapcsolata lehetséges, és amikor megismeri a férfiakat, túlidealizálja, az üzletekbe sokkal többet érzékel bele, mint ami fizikailag megjelenik az életében. És akkor megkérdezte tőle Csutisza, hogy oké, hány Pika univerzumod van most, és akár akik most majd nézik ezt a videót, ezzel most játszhatunk is, hogy feltehetjük azt a kérdést, hogy nektek, akik nézitek, hogy hány Pika univerzumotok van most. És hány Pika univerzumot tápláltok újra és újra a sajátok magatok által itt fönt. És ezkor ott állt ez a hölgy, és mondta, hogy nekem rengeteg van. És azt mondja, hányat aktualizálsz a Földön, az életedben, a fizikai valóságodban, mondta, hogy egyet se. És akkor elmondta Csutisza, hogy azok az emberek, akik nagyon kreatívak, azok az emberek, akikben rengeteg a fantázia, és a fantázia nagyon sokszor átsegít minket olyan élethelyzeteken, ahol megakadtunk, ahol kell igenis az, hogy most színesebben lásd a világot, mert ennek van egy pozitív hozadéka is. És aztán ott vannak ezek a Pika univerzumok, amiket te táplálsz, és becsukod a szemed, és ott te gazdag vagy, ott egy tökéletes alakod van, ott egy sikeres férfi vagy nő vagy, ott üzletileg kibontasz mindent, amit csak szeretnél, ott neked már olyan ügyfélköröd van, és ezt te éled, és nem történik semmi. És akkor azt mondta Csutisza, hogy rengeteg ember napi szinten több órát tölt ezekbe a pici univerzumokba. Hiszen ha azt nézed, hogy az energiának nincsenek határai, nincsenek korlátai, bárhova eljuttathatod az energiádat, és tényleg létrehozhatsz akár univerzumokat, amit éltetsz. Hát te hányszor van az, hogy ránézel egy virágra, én ezzel szoktam játszani, és már hervadozik, és azzal, hogy csak azt mondom, hogy éljél, és virágozzál, és éljél, és átadok neki egy éltető energiát, a virágnak kinyílik, és újból él, ezt próbáljátok ki. Na, így néz ki a Pika univerzumotok. És akkor azt mondta eznek a hölgynek, hogy akkor mindenhol, és ezt most szeretném veletek megcsinálni, hogy mindenhol, ahol ez a Pika univerzumot ti tápláljátok, és csak várjátok, hogy aktualizálódjon mindenre egyébként, mert olyat aktualizálsz, és olyat táplálsz, amire tudod, hogy te képes vagy. És ez benne a csavar. Ezeket hajlandóak vagytok most lehozni ennek az energiáit, az összes ilyen univerzumodnak ide a valóságodban most, és minden, ami ezt te megakadályozza, hajlandó vagy meg nem teremtetté tenni. Tehát, hogy mindig, amikor azt érzed, hogy úgy kezd fel reggel, hogy neked ott a wow üzleted, a wow párkapcsolatod, a wow életed, és csak marad, és nincs mögötte, és még teszel is érte, és nem is lehet mondani, hogy nem, de mi az, ami miatt itt van fönt, és nem aktualizálódik, akkor kérjetek meg a testeteket, és a testeteken keresztül az életeteket, hogy mindenhol, ahol ezek táplálom, kérem, hogy aktualizálódjon, mintha belefolyna ide a valóságotokba most, kezdjen el működni, kezdjen el életre kelni, kezdjen el aktualizálódni, mert én azt látom, hogy nagyon sokszor az aktualizálás marad ki, úgyhogy ezért lesz a szeptemberi programunknak az a neve, a 21 napos programnak, hogy a manifestáció varázslata és a teremtés aktualizálása pontosan ezért, mert mindenkiben, én abban hiszek, hogy mindenkiben ott van a teremtés aktualizálása, mindenki tud teremteni, mindenki képes egy nagyszerű életre, és azt kell talán elfogadni, hogy mindenkinek más a tempója, hogy nem a másikhoz kell hasonlítani magam, és megkérdezni magamtól, hogy egyébként, ha a saját tempómat választanám, akkor a működésemben, az üzletem létrehozásában gyorsabbra váltanék, vagy lassabbra? Erősebben működtetném, vagy gyengébben? És úgyhogy itt az üzlettel is fogunk ugye beszélgetni majd az alapozón, a munkahelyekkel, hogy miért mindig ugyanolyan főnököd van. Ugye én szoktam belevinni
ugye érzelmi trénerként is tanulok, és beleszoktam azért szőni egy kis morzsáját annak, hogy megértse mindenki, hogy mik azok az érzelmek, amik működtetnek, és mik azok a adott személyiségek, amik ilyenkor felébrednek. Úgyhogy én nagyon-nagyon várom, mert még soha nem voltam Csíkszeredán, és nagyon várom, hogy menjek, és azt gondolom, hogy fantasztikus csapat fog összejönni, hiszen már most is vannak érdeklődők, és Edith ugye egy fantasztikus személyiség, aki tele van nyitottsággal, kedvességgel, és hát ő is egy ilyen nagy teremtő és vonzó személyiség, úgyhogy mit tudunk mi létrehozni ott Csíkszeredán? Még egyetlen egy kérdésem van, hogy nem húzzuk Nyugodtan. az időt, hogy mit üzennél azoknak, aki azt mondja, én nagyon szeretném, de hát nincs pénzem rá. Én szoktam mondani, hogy válasz. Jó, de az tovább mi van, hogy választom? Esetleg erről még egy picit, hogyha beszélnél. Igen. Először is mindenhol, ahol a pénzt tettük függővé attól, hogy én mit választok, ezt hajlandóak vagyunk eltörölni. És tudom, hogy ez most egy ilyen nagyon furcsa kérdés, hogy hát persze, hogy a pénz kell. Mi kellene ahhoz, hogy mondjuk létrehozom mindenki már most a tanfolyam dobozát, és mint egy ilyen megbecsülés kassa, azt mondja, hogy én most belerakok ide neked, nem tudom mennyi lejt, mondjuk most Magyarországon több tízezer forintot, és azt mondom, hogy ez az a pénz, amit kérem, hogy energiába kezdje el a lehetőséget teremteni ahhoz, hogy ott legyek. Tehát hány olyan elültetett, ugye akár ötletmagod van, pénzmagod van, amit még soha nem kértél meg, hogy kezdjen el teremteni, kezdjen el kinőni, mint egy gyönyörű fa. Tehát mi kellene ahhoz, hogy minden korlátozást, ami a múltból jön, hogy én hol és miképpen lehetnék, arra újra és újra rámernétek-e nézni, hogy igaz-e még nektek. Igaz-e nektek az a működés, amit fenntartotok. És megkérdezni a testedet, hogy ha ott szeretnél lenni ezen a tanfolyamon, a tested szerint mennyi időbe tellene, hogy megteremtegyen a pénz most. És általában nagyon rövid idő, és akkor ott a következő processz, hogy mindenhol, ahol ezt nem hiszem el, ahol én ezt nem választom, ezt hajlandó vagyok eltörölni. És soha ne hagyjátok ki a teremtésből a testeteket, mert legtöbbször a fejben eldöntünk, és hányszor hagytad hátra a testedet a teremtéseidből, hányszor hagytad ki a testedet a teremtéseidből, hogy ne, és ezért nem tudsz ott lenni azon a tanfolyamon, ezért nem tudod megteremteni, mert hogy a tested az valahol csücsül a kanapén, a fejeddel meg már száguldanál, viszont a tempót kihagytad magát a tested tudatosságát. Tehát, hogy én amikor elkezdek mindig teremteni, akkor mindig azt mondom, hogy oké, mi kellene ahhoz, testekém, hogy abban a tempóban, abban az ütemben és abban a teremtési zónában legyünk, amit senki se tud leállítani, senki se tud kiszorítani, és olyan tápláló legyen minden egyes perc, amit együtt töltünk, ami a teremtés teljes forrását és kiteljesedést hozza létre. És mindenhol, ahol a lehetőséget keresitek, de közben a testedben már ott van, ezt hajlandóak vagytok eltörölni, és tényleg néha az, hogy elköteleződik valaki egy 20 000 forinttal, hogy ezt félrerakom, mert itt van, ez a kezdőtőkém ahhoz, hogy én ott legyek, vagy 100 000 forint, vagy 150 000 forint, az legtöbbször meghozza. Legtöbbször meghozza, és egy nagyszerű dolgot tud létrehozni, és egy nagyszerű dolgot elkezdi a pénz vonzani a többi lehetőséget és a bevételi forrást. Tehát mit tudtok most azonnal, milyen lehetőségek vannak azonnal, ami készpénzt hozhatna neked, és ezt hajlandó vagy most aktualizálni újra és újra. Köszönöm szépen. Igen. Várunk szeretettel mindenkit, ha esetleg Magyarországról vagy bármely környező Így van. országból szeretnétek jönni, akkor szóljatok, mert segítek szállásba, bármibe. Csak úgy, amúgy is, aki még nem volt, és én hiszem és bízom benne, és tudom azt, hogy aki egyszer ide eljött hozzánk Erdélybe, az mindenki visszavár,
Úgyhogy gyertek, nézzétek meg, és a helyben lévőknek pedig azt mondom, hogy aki egyszer Anglival volt egy programon, az biztos, hogy visszavágyik a következőre is. Úgyhogy köszönöm szépen az idődet, a beszélgetést. Én is nagyon köszönöm, és hát, hogy teremtsünk valami fantasztikusat, és tényleg én is azt tudom mondani, hogy ha valaki Magyarországról szeretne jönni, akkor csatlakozhat hozzánk is, jöhet velünk is, én a párommal fog menni. Tehát milyen nagyszerű kaland lehet akár még több napra is ott maradni, és megnézni Erdélyben ezt a gyönyörű helyet. Igen. Úgyhogy nyissuk ki most az új ajtókat, és mindenki, aki invitálni szeretnénk csak rá, hogy mi lenne, ha megkérdeznétek, hogy mennyi csoda és varázslat, rejtés, misztérium rejlik ebben a tanfolyamban, ami valójában teljes mértékben kinyitja azt a jövőt, és azt az életet, amit élni szeretnél, és a 3,5 nap után pedig aktualizálódjon minden teljes könnyedséggel. Úgyhogy köszönöm a beszélgetést, Edith, és mindenkit várunk. Sziasztok! Én is köszönöm, sziasztok!